Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, hogy van ő, mit lehet róla tudni, mind gondolkodik. Gondol-e még rátok, érez-e még irántatok valamit, szóval ahogy szoktam, ilyeneket kérdezzük most, és esetleg, hogy mire számíthattok tőle, a végén megkérdezzük azt is. Tehát most az első kérdésünk az, hogy mi újság ezzel a szeretett kedvessel, mi van ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla, mi van vele. Depressziós. Egy szóval így tudnám megfogalmazni, hogy ő most éppen depressziós, mert valami nagy változásra volna szükség, vagy valami nagyon lezárul az életében, valami olyan, ami számára nagyon értékes, nagyon fontos, és ezt ő nem szeretné. A vágyai, amelyeket akár ezzel kapcsolatosan érez, vagy bármilyen más irányú vágyai vannak, azok fontosak neki, viszont nagyon nem szeretne változtatni. Tehát mondhatjuk azt is, hogy ő bebetonozta magát abba az élethelyzetbe, amiben van, és nem akar onnan, semmit nem akarott változtatni, nem akar onnan kimozdulni, nem akar kijönni. Ez itt ez a bebetonozódott állapotot mutatja, és mivel a nyomást érzi, mert lehet ez a nyomás úgy is, hogy belülről érzi azt a nyomást, hogy neki változtatni kell, de ő ésszel felülírja és nem akarja, vagy esetleg külső körülményekben történnek változások, például megszűnik a munkahely, például állandó viták vannak a környezetében, vagy a munkahelyén, vagy otthon a családnál, például balesetek, betegségek jönnek, és ez mind arra ösztönzi, hogy változtatni kell, nem csak őt, mindenki mást is. Tehát ezek azért jönnek, hogy itt valamit másképp kellene csinálni, és ehhez hát neki egyáltalán nem fűlik a foga. Viszont láthatóan vannak vágyai, úgyhogy megkérdezzük most azt, hogy milyen vágyai vannak, mit tudhatunk meg a vágyakról. Hát ilyen nosztalgikus vágyai vannak, mondjuk így fogalmaznám ezt meg, ilyen utopisztikus, hogyha visszamehetnék oda, ha megcsinálhatnám, ha így lenne, vagy ha így lett volna, ha ott akkor nem veszekszik velem ez vagy az, akkor másképp alakulhatott volna. Ezek ilyen illuzórikus vágyak. Azt hiszem, tehát nem csak, hogy ő nem akar változtatni, de még az ő eddigi illúzióin sem akar változtatni, amit már jó ideje cipel magával, azon sem szeretne. Tudja, hogy ez valamiképpen nem jó neki, tudja, hogy ez rossz. Hát rosszul jött ki eddig is belőle, mégis ez a rossz nem volt annyira rossz, hogy elviselhetetlen, vagy nem annyira rossz, mint ahogy ő fél a változtatástól. És bizony, amikor ilyen van, akkor, vagy ilyet tapasztalunk az életünkben, hogy úgy arra kényszerít az élet, hogy változtassunk, akkor azt tudni kell, hogy bizony az az életfeladatunkhoz hozzátartozik, és az életfeladatunk az sosem könnyen megvalósítható. Az mindig olyan, amit hát elsőre azt mondanánk, hogy hát aztán nem, hát én azt nem csinálom. Na az biztos, hogy az életfeladat.
amire így reagálunk, és, és pont azért, tehát, hogy az életfeladat az nem egy olyan könnyen megvalósítható dolog. Az első néhány lépés ilyen nehéz, utána akkor már, ha már megértjük, ha már értjük, hogy mi történik, vagy beindulnak a dolgok, és elkezdenek támogatni bennünket az energiák, ha már érzékelik, hogy mi tényleg beleálltunk a változásba, akkor utána viszont egészen jó irányba haladnak a dolgok, vagy tudnak haladni a dolgok, és akkor így utána már kicsit könnyebb lesz, de azt is tudni kell, hogy állandóan visszaesünk. Ezt például a horoszkópban, ezt a felszálló holcsomópont jelöli, mind a ház helyzete, mind a jegyhelyzete, és bizony nagyon-nagyon nehéz is tud lenni, sőt, hogyha már előző inkarnációkban sem voltunk hajlandók beleállni, akkor még nehezítések is vannak arra, hogy valaki megcsinálja. Ezt is mutatja egyébként a horoszkóp, hogy mikor van megsúlyozva, megnehezítve úgymond az életfeladatunk, hogy beleálljunk. Van egy ilyen, nem csak magunktól ösztönösen óckodunk, vagy írtózunk attól, hogy változtassunk, hanem még van egy ilyen, nem égi büntetés ez tulajdonképpen, hanem az előző karmikus feladatnak a rossz megoldása, mondjuk így, és akkor annak a hatása az, ami megnyilvánul például így vagy a horoszkópban, de mint mondom, látszik, itt viszont ő meg is éli. Tehát itt az a lényeg, hogy itt nem csak az van, hogy látom a horoszkópban, nem, hanem ez ilyen szörnyű módon éli meg, már úgy értve, hogy szörnyen érzi magát, depressziósnak, teljesen kész van ez az ember, de nagyon, annyira fél a változástól. Még a szomorúságra kérek rá, hogy mi az, ami itt a háttérben az ő legnagyobb félelme. Mi az ő legnagyobb félelme? Miért fél ennyire? Itt megint ezt erősítik, hogy szinte betegesen fél attól, amin változtatnia kell, leginkább az ő szokásrendszerén, az ő komfortzónáján, azt, ahogyan ő eddig élt, így azt a helyt, azokat az embereket nem tudja, nem akarja elhagyni. Ugyanígy a munkát is, ahogy az előbb is mondtam, hogy van, akinél munkahelyet kellene változtatni, érzi is a személy, de egyszerűen képtelen rá, és fél is attól, hogy jaj, mi lesz utána, viszont ilyen történik, például ilyen is történhet ilyen esetben, hogy megszűnik egyáltalán a cég. Tehát nem a munkahelyéről küldik őt el, hanem maga a cég szűnik meg. Vagy például, ha a cég nem szűnik meg, akkor az a munkakör szűnik meg, és akkor ő válik feleslegessé. És ilyen jellegű, de ugyanígy például, ha otthon, abban a környezetben, ahol ő élt eddig, és ott megszokta azokat az embereket, akár mennyire is rosszak, meg bántották őt, el sem tudja képzelni, hogy ő egy másik környezetben, akár egy másik társadalmi közegben éljen, és ez az, amitől ennyire fél, hogy ő képtelennek tartja magát arra. Például ez, amikor ilyen történik, akkor őt valószínűleg szándékosan olyan körülmények közé született, ahol azt tapasztalta meg, hogy neki nehéz legyen mindenféle változás. Ugye ezt mondtam, hogy a horoszkópban látszik, hogy nehezítések történnek, tehát hogy ilyen
sok visszahúzó erő van még a saját magán kívül, például a családjába, hogy ne változtassál munkahelyet, mert akkor nem lesz elég jövedelmünk, például otthon mondják, hogy ne változtassál, mert a gyereknek most ez kell, az kell, és akkor ő bármennyire is úgy látja, hogy fontos volna, vagy érzi, hogy fontos volna változtatni, nem teszi meg. Na most ezek az égi energiákat nagyon nem érdekli az, hogyha változtatni kell, és például erre az inkarnációra ez elő van irányozva, akkor nagyon nem érdekli az égi energiákat az, hogy most mi emberi ésszel mit gondolunk ki. Hát ott változás lesz. Itt egyelőre még nem látom, csak azt, hogy ő ezektől fél. Na, megnézzük, hogy egyébként itt a vágyaiba, vagy az egyéb gondolataiba hogyan jössz te belejössz-e egyáltalán az ő gondolataiba, úgyhogy a kérdés az, hogy a néző, ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan ennek a szeretett személynek, mit gondol a nézőről. Nos, ha az a szituáció van, hogy esetleg a változás az lehetne, hogy mondjuk ti szorosabbra fűzitek a kapcsolatot, mert itt egyértelműen azt mutatja, hogy az ő gondolataiban azok az érzések járnak, illetve azok az érzelmi elköteleződések, ami hozzád fűzi, és ha mondjuk te idősebb vagy tőle, akkor te vagy a középpontban, de lehetséges, hogy ha nem vagy idősebb, vagy nem te vagy az a bölcsebb, akire ő így tekint, akkor valaki más van az ő gondolatainak a középpontjában, és az, mint nehezítő, vagy mint gátló tényező van itt a ti kettőtök kapcsolatát illetően, mert mint ahogy az előbb is mondtam, ő neki a legnagyobb félelme a változástól való félelem. Tehát, hogy ő hogyan nem tudja magát elképzelni egy új környezetben, egy új munkahelyen, egy új emberek társaságában, ő ezt nem tudja elképzelni, és ha, mint mondtam, ha te vagy az, akit jelöl itt ez az özvegyasszony, akkor veled kapcsolatosan próbálja így az érzéseit is segítségül hívni, hogy ezt ő mégiscsak valahogy el tudja képzelni. Ha viszont nem te vagy, ha nem téged jelöl, akkor pedig hát ez a valaki őt teljesen visszafogja attól, hogy ő képes legyen elképzelni saját magát más szituációban, más szokásrendszerrel. És akkor itt ilyen alapvető dolgokat lehet, hogy másképp van a fürdőszoba nálad például, mint ahol ő eddig lakott. Vagy más a kávézási, főzési szokás, és lehet valakinek ilyen bagatelnek tűnő, lehet, hogy neked vagy nekem ilyen bagatelnek tűnő dolog, de neki ez óriási változást jelentene, és ezen gondolkodik olyan sokat, hogy most akkor ezt hogy csinálja. Megkérdezem még itt az özvegyasszonyt, hogy ki ő, mit tudhatunk meg róla. Mi az, amit itt az özvegyasszonyról megtudhatunk? Itt bizony az mutatkozik meg, hogy az a második verzió, amikor azt mondtam, hogy van itt rajtad kívül még valaki, aki az ő gondolatvilágára nagy hatással van, és bizony újra és újra azt mutatják a lapok, hogy újra és újra meg is teszi ezt a nagy hatást. Tehát, hogy ő él a befolyásolási képességével, újra és újra mondjuk elmondja neki, hogy mit kezdenél te ott máshol, vagy mint például munkával kapcsolatosan, hogyha
ti dolgotok, akár a munkát is érinti, akkor az anyagiakra tesz olyan megjegyzéseket, ami aztán még jobban elbizonytalanítja ezt a szeretett kedvest. Úgyhogy itt nem egy támogató energiát jelent ez az özvegyasszony, hanem éppen hogy nehezíti ennek a szeretett kedvesnek az életét. És a veled kapcsolatos gondolatokat is épp pontosan ezért megnehezíti. Megnézzük akkor most, hogy milyen érzésekkel van ez a szeretett személy a néző iránt. Mit érez? Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Mit érez iránta? Mit érez irántad ez a szeretett személy? Hát stabil szenvedélyt, az biztos. Stabil vágyakat és reményeket, és azt is érzi, hogy nagyon-nagyon bízik abban, hogy a szerencsének a fordulása azokat a korábbi hamisságokat, korábbi őszintétlen dolgokat, amit esetleg ő, vagy tehát amit a kettőtök kapcsolatában volt, akkor a szerencse segítségével talán azt felül lehet írni, de az biztos, hogy valami ilyen nagyon mély érzései vannak, és nagyon stabilak, és igazából nagyon is vágyik arra, hogy ezt veled meg tudja élni. Megnézzük még itt a szerencsétlenséget. És itt megjelenik azért a bizonytalanság is, függetlenül attól, hogy ő stabilan ott van, de valószínűleg ez a bizonytalanság az, ami miatt te most érdeklődsz ez iránt a videó iránt, hogy ő nem tudja, hogy nem tudja magában eldönteni érzései szempontjából, hogy lenne kettőtök között, vagy hogyan tudnátok ti harmonikusan, így lelkileg kapcsolódni egymáshoz, illetve hogyan lehetne ez kettőtök között stabilá, hosszú távúvá tenni, mert egyszer így gondolja, hogy lehet, aztán megijed, és mint mondtam az előbb, hogy ilyen bagatel dolgok miatt ijed meg, hogy jaj, akkor kiderül, hogy én mondjuk ezt vagy azt, ilyen szokásom van, például, hogyha veled komolyabbra akarja fűzni a szálakat, és akkor te ehhez mit szólnál? Megnézzük még a hamisságot, hogy miért van itt ez, mert ez itt nem annyira szeretem itt a végén. Nagyon érdekes, mert mint mondtam, szeretné, hogyha azokat a régi kis füllentéseket, vagy nagy füllentéseket, azokat hátra lehetne hagyni, hogy a szerencse azért segítene benne, de valójában itt az is lehet, hogy a füllentés akár a munkával kapcsolatos is lehetett, tehát hogy neki milyen jó munkahelye van, meg hogy ő milyen jól keres, és hogy mit csinál, tehát, hogy így azt tupírozta fel, mutatta nagyobbnak, bőségesebbnek, értékesebbnek, mint amilyen volt valójában, és most inkább úgy gondolja, hogy lehet, hogy ezt az érzelmi dolgokat most egy kicsit háttérbe kellene szorítani, vagy pedig még titokban tartja a jelenlegi helyén, tehát ahonnan neki változtatni kellene, és pontosan emiatt, mert hogy ő valahol itten mondjuk nagyot mondott,
és azt nem tudja egyelőre, hogy hogyan csinálja vissza, vagy hogyan tudná abból magát kivágni, úgyhogy közben téged se bántson meg. Megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben, mire lehet számítani ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben. Ez a néző, vagyis a néző mire számíthat ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle. Hát a depressziós hangulata megmarad, úgy látom. Tulajdonképpen aznal nem történik változás abban sem, hogy itt lehet, hogy anyagilag nem javul a helyzete, vagy pedig továbbra is ilyen üresnek érzi az életét. Ez köszönhető annak a személynek, akit már eddig is mutattak a lapok. Lehet, hogy ő újabb és újabb trükköket vagy ötleteket talál ki, hogy miért kell úgy maradni, és bizony nagyon sokszor van itt, vagy van olyan eset is, hogy neki is, például ennek akit itt az özvegyasszonnyal jelöl a kártya, neki is az lenne a feladata, hogy el tudja engedni az ő gondolatait, az ő berögzült vágyait, ami már nem igazából mutatják az életkörülmények, hogy nem jó, de ő is ragaszkodik, hogy lehet, hogy neki is ez lenne a feladata, mint ahogy itt ennek a szeretett kedvesnek is, és egyikőjük sem tudja megtenni, vagy olyat is láttam, mint ahogy az előbb mondtam, hogy az nehezítő körülményként van, hogy ő nekik, meg az a dolguk, hogy egy bizonyos ideig húzzák. Szokták erre is azt mondani, hogy isteni időzítés, tehát hogy a karma majd kipörögi magát. Olyan szempontból igen, hogy nem dátumhoz van kötve, hanem ahhoz, hogy egyik vagy másik érintett, az ott lép egyet, és ott megváltozik az energia. Mert egy nagyon pici változtatással is változik az energia, és tovább gyűrűzve az már igen nagyjá fejlődhet. Úgyhogy ezért fontos, hogy még ha csak apró lépéseket is tegyünk, és ismétlem magamat csak, hogy nem elég hallgatni a videókat. Ez nagyon komoly belső munkát igényel, akkor tudunk változtatni az életünkön, hogyha mi elkezdjük saját magunkat kielemezni és szembenézni magunkkal. Ő is ezért fél, mert ő sem meri ezt megtenni, ő is azért nem mer változtatni, mert akkor ő neki szembe kellene nézni, hogy miért jó neki ott abba, ahol van. És arra választ kellene adni, és erre a válaszra nem hajlandó. Ezért, hát ez az önmunka tulajdonképpen, és ez mindenki. És például, hogyha te nézed ezt, és te megteszed magad életében, akkor ezzel, ha megvan köztetek ez a fajta energetikai kapocs, akkor ezzel például te magad is tudod őt erre biztatni, mert ő érzi, hogy ő megtette. Szóval azért vannak ilyen nagyon bonyolult összeköttetések is. Megnézzük még a keréspénzt. Az előbb már volt szó arról, hogy ő esetleg anyagilag nem túl rózsás helyzetben van, és itt most azt mutatják a lapok, hogy továbbra is azon fog dilemmázni, azon bizonytalankodik, hogy beszéljen neked erről, és hogy mennyire legyen őszinte ez a beszélgetés, mennyire mondhatja el azt, hogy ő hogyan áll, vagy ő mi az, ami őt visszatartja, visszafogja. Még itt a betegségre kérnék szépen. Ugyanakkor azt látom, hogy azért mégis az érzései megmaradnak, időről időre
megjelenik benne annak a hiánya, hogy nem vagytok együtt, és ez végül is, ha mondjuk nem csinálsz semmit, akkor évtizedekig akár el lehet ezt húzni, és akkor évtizedek alatt lehet, hogy ő fog változni, mert hogy erre kényszerítik az energiák, de mint mondtam, te azért nagyon sokat tehetsz azért, hogy ne kelljen olyan nagyon sokat várni, mert itt nem azt mutatják, hogy ő sietne. Persze mindenkinél más az az idő, amikor eljön, hogy ő neki aztán lépni kell, de bizony van, akinél ez nagyon-nagyon hosszú idő is lehet, és van, akinél akár 1-2 hét, hónap, hát 1-2 hetet az nem mondanék, inkább 1-2 hónap, jövő tavasz az a legközelebbi, amit én így gondolnék, hogy jelentősebb változások lehetnek. Meg most, igazából az 1-2 hét, azt azért is mondtam, meg most ilyen nagyon olyan időszak elé nézünk, amikor így szembe jön velünk a valóság, és ez nem túl kellemes. De hát látjuk, és én köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Köszönöm a kommenteket, a mindenféle interakciót, és biztaslak is rá benneteket, hogyha szeretnétek, hogy készítsek ilyen csatot, vagy ilyen videókat, akkor kérlek, mindegy, hogy mit, jót, rosszat, bármit tudtok írni, azzal is azt elősegítitek, hogy több mindenkihez jusson el, és hát ha neki lesz benne egy olyan mondat, amitől megnyugszik, vagy éppen ő hajlandó lesz váltani, és ezzel tudunk segíteni egymáson. Az első kommentbe beteszem az elérhetőségemet, és ott, ha valakinek ilyen egyénire lenne szüksége, amiben meg tudjuk nézni a ti eseteteket, hogy például ezt így hogyan, akkor ott el tudtok érni, és amíg nem találkozunk, addig meg mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!